És annál csodálatosan, mint mikor összejön a család egy jó vacsorára. Klintos, fogd meg ezt a tálat, tűzforog! Éhes vagyok. De megégettem a kezem. A mindenit, fiam, azt hittem már ide se tudod a képet többé, de jó, hogy eljöttél. Igen, Sörver, amióta egyebista úgy felhordja az órát, hogy el se jön a családjához. Tudod őrni minden időmet, lefütik a kutatást. Én nem kérek romlit, mert ettől felfúvódok. Tudod, Sörmen, az én időmben az emberek együtt töltötték a családjukkal a vasárnapokat, meg a ünnepnapokat. Neked sem ártana meg. Elszarod az időt mindenféle hülyeséggel, közben a kisörni kidő a legaranyosabb korból, te pedig szépen becsavarodol. A gyereknek bélgázai vannak. Na tessék, fedezik a tanyérokat! Igen, viszed, papa! Ne köpködjél, Nagyi! Hagyjál már azzal a fedezékkel legalább, máma, mert hegybe rúglak. Sörmen, ezt te mindig főztem, miért nem eszem? Mi bajod, egyél rendesen, miért nyúzod meg azt az izét? Azért húzom le a csirke bőrét, mert abban van a legtöbb zsír és kalória. Hagyjázol nekem itt mindenféle zsírról meg kalóriáról. Tudod, mi a te bajod? Túl sokat nézed azt a rohadt tévét. Valahányszor bekapcsolja az ember, más sem, mint hogy fogyjunk le. Legyünk fittek, egészségesek. Az a sok sápkoros marha mind egészségről vartjon. Én tudom, mi az egészség. Én mondom neked, fiam. Fogalmam sincs, miért van mindenki úgy oda, hogy lefogyjon. Miért kéne mindenkinek egyformának lenni? Az a jó, hogy mindenki más. Kicsi, nagy, közepes, kövér, sovány. Nem tudom, miért van, hogy mindenki egyforma akar lenni. Mint az Oprah Winfrey is. Fogja magát, azt jó lefogy. Pedig ugye nem volt vele semmi baj. Bomba jó nő volt. Aztán lefogyott, csak maradt a nagy feje meg a lötyed bőre. Vagy ott van Luther Vandross, ő volt a Nicker Pavarotti. Lefogyott, most kész perészvirág. Már azt sem tudom kettejük közül, melyik a fiú, melyik a lány. Tényleg remélem, Oprának nincs semmi baja, elég rossz bőrben van. Anyám már, mi baja lenne Oprának? Láttam a múlt héten egy műsorban Mikey Chapman-t. Kifogott magának egy fiatal, jókötétű Padman nevű urat. Csoda jó képű fickó. Ő a kedvencem valamennyi körül. Aztán ott van még Jenny Dodd, Marilyn Kagan, Mori Povich, Letteremen, Renomontel, Sigilék. Ó, meg Mike Douglas. Tudjátok, Mike Douglas, csak meglátom a tévében, mindjárt viszketni kell. Viszont csak meglátom, oda vagyok. Ő az egyetlen fehér, aki kihoz a sodromból. Vénytyúk, és nem fél a bőrébe. Ha kell, én lenyugtatom. Klitusz, hogy messzi hangon beszélj a mamáról? Kutya, hagyja be, hogy már meg akarja védeni a Klitusztól. Gyere, Klitusz. Gyere. Gyere ide. Gyere, pár lépés, ha megép. Gyere ide. De vissza felé már makkóval mész. Gyere szépen, de makkóval mész vissza. Ne tévesszem meg az őszhajam, könnyen elbánok veled. Tudod, mi a te bajod? Hogy nem sportolsz? Tornáznod kéne, édesüs, ez itt csupa izom. Hájas vagy, én meg izmos. Nézzétek a kicsikémet, valóságos kis Herkules. Mutasd csak az izmaidat. Ó, Herkules, Herkules, Herkules. Ha az ember sportol, felgyorsul az anyagcserélje, akkor aztán lehet, amit akar. Az a fő, hogy lefárassza magát. Tudományosan bizonyított tény, hogy némely ember genetikusan hajlamos a hízásra. De lehet, hogy már a közeli jövőben megtaláljuk az ellenszerét. A tanuláshoz nem kell más, csak fenék. Nekem is jó nagy fenekem van. Anyádnak is jó nagy fenekem van. Neked is jó nagy fenekem van. Nálunk a családban mindenkinek jó nagy fenekem van. A legjobb, ha beletörődsz. Úgy fogyok úrászatsz, hogy akarsz. Bevarrathatod a gyomrodat, meg a seggedjukát, akkor is kövér leszel. Papa, én csak azt akartam mondani, hogy mindig van valami új tudományos áttörés, úgyhogy semmi áttörés! Oka. Egy biztos, ahogy te ki vagy párnázva a székre, fogja törni a seggedet. Tudod, Sörben, egyszer hallottam valamit a tévében a vastagbél purgálásról. Azt mondják, mindenkinek jól tesz, úgyhogy arra gondoltam, hogy elmegyek, és jó alaposan kipurgáltatom a vastagbelemet. Kipurgáltatod a beledet? Én meg kiszellőztetem. Kiszellőzött, csak egy kicsit nagymóta húzat. Klitusz, az Isten szerelmére ne eregesít az asztalnál, elvégre eszünk! Ne szóljál rá, te hoztad szóba az egész purgálást meg a szarságot! Figyelstől nem beszéltem, csak azt mondtam, hogy kipurgáltatom. Miki végezze a maga dolgát! Te csövet dugatsz a seggöt, mely meg nem is fintatod! Egy szóval sem mondtam, hogy csövet dugatok a seggembe! Mert mit gondoltál? Hogy pucolják ki? Azt hiszed, sima halvász mosás! Mindjárt megfogadom! Amíg én lehet a mosáshoz, hogy csinálok a saját asztalomnál, amit akarok, például! Fénk szólított valaki? Igen, én, ha így hívnak. De ne piszkálódjál, mert elnevetek véget a durogásnak, érted? Akarom, reggelit folytatok. Hogy már abba, a végén még széldurranak voltak. A kicsikém is kezdi. Jaj, mit csináltatok? Most összerondítottam a nadrágomat. Ez és ne is, papá. Kapcsolod is ki te magad? Erről hát életben.